Sziasztok! Június 6-a van, szombat délután, és nem jelentkeztem jó néhány hete. Most van egy kis szabad időm. Az igazság, hogy eléggé összezsúfolódott az elmúlt időszak, úgyhogy nem volt időm videót készíteni. Most beszámolok az elmúlt néhány hét eseményeiről. Be fogom mutatni a fóliasátrat. Hála jó atyának felállítottuk, sőt már elkezdtem betelepíteni a szőlőket. Még van néhány darab, amit be kell ültessek, viszont már egy jó párat elültettem, úgyhogy ezeket is meg fogom ma mutatni. Nálunk most már a virágzás vége fele van. Hát nem volt egyszerű, most így utólag azt kell mondanom. Sajnos az idén is elöntött a repcefénybogár, kicsit kétségbe estem, nem tudtam, hogy permetezzem-e virágzás közben, vagy békén hagyjam, ugye erről a vélemények megoszlanak. Van, aki azt mondja, hogy hagyhatjuk nyugodtan, mert nem káros, mások pedig azt állítják, hogy bizony, hogyha nagy mennyiségben vannak, akkor károsíthatják a mennyiséget. Úgyhogy én egyszer lefújtam, illetve védekeztem akkor már egy kalap alatt a kabóca lárvái ellen is. Én egy Mospilán és Decis szert használtam, most első alkalommal ezt javasolták, úgyhogy én ezen is túl vagyok. Remélhetőleg, hogy sikerül majd kézben tartani a dolgokat. Eddig egy kabócát vettem észre, nem tudom, hogy ez most amerikai kabóca volt, vagy egy teljesen más kabóca. Túl nagy jelentőséget nem adtam neki. Eddig egészségesnek látom a szőlőt, illetve tényleg azt kell mondanom, hogy Listhardia peronoszpórának még egyelőre a nyomát sem látom, úgyhogy nagyon remélem, hogy szépen fognak fejlődni ezután is. Sajnos a landis virágzása a szokásoshoz híven ugyanúgy sikeredett, nagyon sokat virágot elhajított, viszont én remélem, hogy az elmúlt években is ez szokása volt, amikor már a bogyók elkezdtek növekedni, valahonnan összeszedte magát és megoldódott, úgyhogy én reménykedem az idén is ebben. Gyertek, megmutatom, hogy állnak a fajtáim, illetve hogy sikerült a beporzás. Azt kell mondanom, hogy egyre jobban afelé hajlok, hogy van egy jó néhány fajta, amelyre lehet számítani évről évre, és van nagyon sok fajta, amelyek reklámszőlők, eladnivaló szőlők az eladóknak, viszont házi kertben nem valók. Én sajnos legalábbis ezt tudom mondani. Rengeteg olyan fajta szőlőt kipróbáltam, amelyek újdonságok voltak, amelyeket azt mondták, hogy szuper szőlő lesz, és mégis azt kell mondanom évről évre, hogy van 6-7-8 fajta, amelyek biztonságosan teremnek évről évre, a többiek pedig egyszerűen betegszenek, nem indulnak meg, elhajítják a virágokat. Na de gyertek és megmutatom, hogy melyik milyen állapotban van. Mielőtt a szőlőhöz érnénk, megmutatnám a cseresznyefámat. Talán nem is volt még rajta ennyi cseresznye, mint az idén. Gyönyörűek, bár még nem olyan édesek, de az összes ágon rengeteg cseresznye van. Egészségesek, azt kell mondanom, hogy tényleg nem betegek, betegségnyomát nem látom. Rengeteg van rajta, úgyhogy egy következő komoly feladat lesz az, hogy ezt a jó nagy cseresznyefát megmászni, és begyűjteni a cseresznyét róla. Az összes ága tele van, meg vannak hajolva az ágak, nagyon szép termés volt, hála Istennek, úgyhogy az idén sok cseresznyét fogunk tudni fogyasztani. Itt vagyunk az Évánál. Hát ezen olyan 8-9 hajtást hagytam, ez egy 5 éves Éva oltvány. Egyelőre nagyon szépnek tűnnek a
virágzás nyomai, illetve a fürtök. Lassan ő is befejezi, szép, nagy. Hát én megsatszolnám, olyan 800 g kilós fürtök lehetnek nagy átlagban. Vannak kisebbek is, de azért az átlag ilyen kilós fürtök. És akkor ugye itt jön utána a kedvenc, amelyeket én évek óta dicsérek. Nekem semmi bajom nincs a Sába királynővel. Az egyik legegészségesebb fajtám, és óriási fürtjei vannak. Tehát nálam kilós fürtjei vannak a Sába királynőnek. Ez is egy 5 éves tőke, és minden hajtáson 2 fürtöt hagytam. Valószínűleg nem lesznek kilósak, de meg fogom majd mutatni. Szerintem 6-700 grammosak lesznek darabonként ezek a fürtök. Óriási lombfelülete van, már vissza kellett vágnom a tetejét, mert össze-vissza hajlongtak, és egyszerűen le kellett vágnom, már nem tudtam mit csinálnom vele. Itt is rengeteg és gyönyörű a borzása, azt kell mondanom. Ha minden szőlő ilyen lenne, akkor nagyon boldog lennék. Itt van, amúgy megmutatok még egy cseresznyefát. Ez egy másik cseresznye. Ezen is rengeteg van. Ezek még egy picit le vannak maradva, de gyönyörű ez is. És ezen is rengeteg van. Ezen is rengeteg van. Na jó, de menjünk tovább. Itt vagyunk egy Dubovszki 4 éves tőkénél. Nincs ok rajta, ez tavaly nem akart megindulni, az idén aztán sikerült 3-4 hajtást kicsikarni, viszont ez az lenti fürt, ez óriásinak tűnik. Itt van fenn még egy, illetve egy harmadik. Tehát ez az idén 3 fürtöt hozott, nem is szeretném jobban megterhelni, bár ahogy látom, már vannak másodfürtök. Úgyhogy lehet, hogy lesz még rajta. Meglátom, hogy fognak fejlődni ezek az óriás fürtök, aztán attól függően, hogy mennyire bírják, fogom esetleg még terhelni. Itt van mellette egy 2 éves oltás. Ez már tavaly hozott 2 szép fürtöt. Az az igazság, hogy nem tudom mi, talán Preobrazhenje, de egy picit különbözött tőle. Kerekebb volt a bogyója és édesebb. Az idén remélem be tudom azonosítani. Ezen jelenleg van 4-5 szép fürt, olyan kilós nagyságúnak tűnnek, legalábbis ennyire satszolom őket. Szépen nőnek, egészségesek, remélem, hogy az idén meg fogom tudni, hogy milyen fajta. Itt van egy fehér mag nélküli fajta. Ezt az irónia kedvéért mondom, hogy ezt Halloweennek vásároltam, de nagyon szépen porzódik ez is, hibátlan. Ezen is 2 fürtöt hagytam egy vesszőn, mert nagyon szépen beértek tavaly is, úgyhogy én most egy picit ezt jobban megterheltem. Ez is egy 4 éves tőke. És itt a Casanova. Hát ez is egy óriási fürt. Ez szerintem tavaly nem volt ekkora. Bár most sokkal kevesebb van rajta. Tavaly 6 fürtöt tudott kinevelni ez a kis tőke, és meg is ijedtem, hogy egy picit túlterheltem, viszont úgy néz ki, hogy most is lesz rajta legalább 5-6 fürt. Itt van még, ami egy picit később indult, illetve ezek is később indultak, és ez még nem virágzik, illetve ott a végén is szépen növekednek, és azon is van termés, egy picit le van maradva, viszont ez is itt még teljes virágzásban van. És akkor gyertek, megmutatom a fóliában is, hogy mik vannak. Na szóval, hát így néz ki ez a kis fólia sátor. Ez 650x20 méter, tehát nem olyan nagy. Mégis néhány sor szőlőt el szeretnék benne helyezni. 4 sort fogok telepíteni. Körülbelül olyan 1,80-as tőtávval egymás között, illetve 1,40-es sortávval, és az a terv, hogy pergola művelésre szeretném majd felfuttatni.
Itt van néhány nagyobb 2 éves tőke, amelyekre már ez a fólia sátor rá lett építve. Itt már szépen befejeződött a virágzás, hadd mutassam be. Ez egy abazsúr elméletileg. Remélem, hogy az is lesz, ez lesz az első termése, úgyhogy nagyon remélem, hogy az lesz. Illetve itt vannak a többiek is, szépen befejezték a virágzást, nagyon szépen virágoztak el. Tény, hogy néhány hete van még itt ez a fóliás sátor, és annak ellenére már legalább 1-2 hetes különbséget látok a benti és a kinti tőkék között. Hát körülbelül ez a különbség, illetve hogy sokkal egészségesebben fejlődnek, bár kint sincs semmi gond, viszont mindenképpen látszik a különbség, hogy sokkal erőteljesebben növekednek ezek a benti tőkék. Szóval néhány szót elmondanák meg, hogy milyen fajtákat ültettem be. Hát elkezdve a Cotton Candy-től, Kismis Ararát, Dinkából van néhány tőke, Milána, Helénát nagyon ajánlották is, nekem eddig még nem termett, most sikerült beszereznem. Muszkát Johanát tettem még be, nekem az egyik kedvenc fajtám. Dubovskit tettem be, néhány tő Preobrazsenyét, és akkor körülbelül ezekkel már meg is telt. Szóval nagyon kíváncsi vagyok a fejleményekre, kíváncsi vagyok, hogy fognak fejlődni, illetve tudom, hogy először a támrendszert kellett volna felépítsem, viszont annyira zsúfolt volt az utóbbi időszakom, illetve sokat is kellett várni erre a fóliasátorra, hogy egyszerűen nem volt időm, és anyagi fedezetem sem arra, hogy elkészítsem előre a támrendszert, úgyhogy ebben az évben nevelni szeretném ezeket a kis csemetéket, és valószínűleg majd ősszel vagy tél folyamán fogjuk kialakítani a támrendszert. Mondanék néhány szót az idei növényvédelemről. Én úgy gondolom, hogy eddig kedvezett az időjárás, bár az áprilisi fagy az nagyon meglátszott a késő induláson, illetve vannak olyan tőkéim, amelyek megsínlették, illetve újra sem indultak, úgyhogy ezeket pótolnom kell. Tehát volt egy 4-6 leveles állapotban permetezés, volt a virágzás előtti permetezés. Itt mindkét esetben peronoszpóra, liszthalmat és ATK elleni szereket használtam, felszívódó, illetve kontaktszereket, és egyszer Nitrénerrel, ugye ez egy bio szer, amely segíti a tőkéknek a növekedését, illetve a lombfelületet táplálja. Egy ilyennel kezeltem még le, és a következő permetezési forduló az nem sokára lesz, amikor befejeződik a virágzás, illetve fürtzáródáskor pontosabban. Nem tudom, körülbelül 1-2 hét, talán 2 hét lesz, mert vannak olyan fajtáim, amelyek még később kezdtek el virágzani, és valószínűleg emiatt egy picit ez még el fog húzódni, úgyhogy körülbelül olyan 2 hét múlva fogom permetezni. Mindenképpen ezek mellé a szerek mellé, amelyeket eddig használtam, szükséges hozzátenni a fekete rothadáshoz, fekete rothadás elkerüléséért egy másik anyagot, mert sajnos tavaly is találkoztam a tünetekkel, elkezdtek a levelek foltosodni, ilyen fekete foltok jelentek meg rajta, és mindenképpen szeretném megelőzni, nehogy terméskésés legyen emiatt. Úgyhogy, ja igen, és az oltásokkal kapcsolatban rengeteg fásoltást végeztem, amelyek úgy néztek ki az elején, hogy szépen megindultak, viszont ez az áprilisi fagy elkapta őket, és sajnos nagyon kevés maradt meg, talán 3 vagy 4, amelyen fejlődést látok. Ebből majd mindjárt be fogok vágni
2-3 fotót, amelyek úgy néznek ki, hogy szépen megmaradtak. Ezek azok, illetve néhány nappal ezelőtt végeztem néhány zöldbe zöldoltást, úgyhogy ennek is várom az eredményét, erről még nem tudok beszámolni, ugyanis ez tényleg nagyon friss, remélem, hogy meg fognak indulni, és sikerül átoltanom ezeket a fajtákat, amelyeket erre szánok. Örülök, hogy velem tartottatok, ha hasznosnak találtátok a videót, akkor lájkoljátok, illetve várom a kommenteket azzal kapcsolatban, hogy nagyon szívesen várom a segítséget a fóliasátorral kapcsolatban, ugyanis én tényleg nagyon kezdő vagyok még ebben, és szeretném, ha elmondanátok a véleményeteket, hogy mi az, amiben változtatni tudnék, illetve úgy tudnám művelni a fóliasátorban, hogy ez minél sikeresebb és hatékonyabb legyen. Előre is köszönöm nektek, és mindenkinek egy kellemes hetet kívánok. Sziasztok!